Ez a munkafüzet általános iskolás diákok számára készült, viszont felnőtteknek is szól. És hogyha jobban belegondolok, akkor inkább egy családnak szól, aki esetleg közös tevékenységként leül és belelapoz ebbe a munkafüzetbe, a szülők olvasnak, felolvassák esetleg a gyerekeknek, és közösen vagy a gyerekek külön megoldják a feladatokat. Tehát, hogy úgy gondolom, hogy nem csak gyerekeknek szóló ez a munkafüzet, hanem akár felnőtt is bárki nyugodtan kézbe veheti, ugyanis nem is az a tipikus munkafüzet, ahol csak meg feladatok vannak, hanem folyamatos információ, halmazok, színes képek, rajzok, amelyek segítségével még vonzóbbá lehet tenni különböző szövegeket, és hát 8 fejezetből áll, van szó a természeti kincseiről, erdővidéknek, földrajzi fekvéséről, növényvilágáról, állatvilágáról, épített örökség, népszokások, néphagyomány, illetve kézművesek, és hát mesterségek is erdővidéken, és hát minden fejezetben ami még nagyon fontos, hogy olyanokról is írok, amik már nem élnek itt erdővidéken, viszont nagyon sokáig jelen voltak. Gondolok itt például népszokásokra, vagy gondolok mesterségekre, mert hogy úgy gondolom, hogy amiért nem él már erdővidéken, azért, hogyha valaki erdővidéki, vagy valaki szeretne többet megtudni erdővidékről, akkor ezek fontos információk, hogy tudjuk. És mivel elsősorban diákoknak szóló, a szövege is olyan, hogy tényleg igazán, aki még olvasni sem szeret, az is nyugodtan kézbe veheti, mert hogy nem nehéz a szövege is, nagyon sok információt hordoz, és úgy gondolom, hogy ha már itt lakunk, akkor ezeket legalább tudnunk kell. Hogyha ennél többet nem, az nem gond, de legalább a fontosabb részeit a tájegységnek azt tudjuk. Hát igazából ez egy pályázat segítségével indult el, mondhatom úgy, mivel hát az egyik volt évfolyamtársam, Kató Mária, Szentgyörgyi lakos és most Kolozsváron él, jelezte, hogy van ez a pályázati lehetőség, Másnak térkép e táj című pályázat, amelyen keresztül egy munkafüzetet lehet készíteni egy tájegységről, egy adott faluról, vagy városról, vagy akár egy tájegységről. És akkor hát egyből felcsillant a szemem, hogy ilyen még ugye nem volt erdővidéken, hogy munkafüzet, vagy bármilyen gyerekeknek szóló, diákoknak szóló füzetecske, és akkor hát miért ne csináljuk meg. És akkor a kollégámmal, Demeter Lászlóval, hogy na akkor belevágunk, kellett is írni egy rövidebb összefoglalót, hogy milyenre gondolunk, és hogy fog kinézni ez a munkafüzet, és akkor ezt el is küldtük a pályázatba. Na de hát múltak a hetek, a napok, és hát nem igazán foglalkoztunk ezzel. Minket se nagyon hívogattak, hogy na írjátok-e, foglalkoztok-e vele, és igazából eltelt szinte egy év, és az alatt csak én foglalkoztam ezzel, és ez úgy nézett ki, hogy hát ugye, hogy Erdővidék Múzeumában dolgozok, folyamatosan múzeumpedagógiai gyakorlatokat készítek a különböző időszakos kiállításainkra, de amúgy a meglévő kiállításainkra is, és hát igyekeztem mindig olyan feladatokat, illetve gyakorlatokat készíteni a gyerekeknek, amik hasznosak, és amik mindenképp erdővidékkel kapcsolatosak. Úgyhogy ez a munkafüzet ez úgy jött létre, hogy előbb készültek el a feladatok, és akkor utána az információ, ami hozzá csatolódik, illetve ami által meg tudják oldani a feladatokat. Hát igazából én még kétszer mutattam be a munkafüzetem közönség előtt, illetve meg is kerestem igazgatókat, iskolaigazgatókat, tanárokat. Egyelőre még nem fogyott sok munkafüzet, viszont bízom benne, hogy majd az iskolák fognak vásárolni, mert hogy úgy gondolom, hogy akár egy
tehát hogy egy tantárgy is lehetne ebből a füzetből, mert hogy honismeret, tehát honismereti munkafüzet, fontos, hogy a gyerekek is azért tudjanak ezekről a dolgokról, és hogy minél több információjuk legyen már az iskola által. Akár egy szabadidős tevékenységként, akár néprajzilag is fontos, hogy erről is beszéljenek, tehát hogy fontosnak tartanám, hogy iskolák is felpártolják a munkafüzetet azáltal, hogy egy pár darabot megvásárolnak. Nagyon-nagyon fontos az is, hogy a tapasztalataim során játékosan sokkal érdekesebb minden, és sokkal könnyebben tanulnak a gyerekek. Úgyhogy ezeknek a feladatoknak az indítója az volt, hogy érdekes feladatok, akár képrejtvények, vagy szórácsok, vagy rejtvények is, mivel játék is, mégis információt hordoz. Itt most például a gyógynövényes szórácsot tudnám mondani, hogy elhangzanak azok a gyógynövénynevek, vagy akár növénynevek, amik itt Erdővidék szerte honosok. Nem biztos, hogy megjegyzés, nem biztos, hogy a képre is fog emlékezni, de az, hogy folyamatosan ismétli azt a szót, vagy azt a megnevezést, azáltal is megtanulja, és akkor az már jó, hogyha mit tudom én, réti legyezőfű, és hogy akkor tudja, hogy Erdővidéken igen, van réti legyezőfű is, hogy az milyen jó szívizmok erősítésében, hogyha teát készítünk, vagy hogy ehhez hasonló dolgok, és ezért is játékosak a feladatok, nincs sok benne, nagyon kevés feladat van, szinte minden fejezet után egy vagy maximum 2 feladat, de érdekes játékos feladatok, úgyhogy ahogy említettem, a tapasztalat az volt, hogy játékosan könnyebben tanulnak a gyerekek is, azért is fontos, hogy rengeteg sok kép van benne, színes rajzok, ez is segítik abban, hogy érdekelje őket.